Mi Hollandia fővárosa? Melyik távukat? Benne vagytok 5 rövid kérdésben, 5 Libertyért. Mi Olaszország fővárosa? Róma! Látod, tudod? Mondom, hogy tudod. Mi Ausztria fővárosa? Ide a szomszédba, hova járunk ki? Igen! Mi Csehország fővárosa? Prága. Na, ilyen egy okos nő. Mi Lengyelország fővárosa? Vars. Igen, Vars. Ez, lányok, fejenként egy ital az este megkoronázására, ami alkoholt tartalmaz. De most ezt el kell mondanom, ez olyan, mint egy limonádé. Ez nagyon jó. Mert olyan íze van. Célba talált az üzenet. Ez nagyon jó. További mese szép estét, lányok. És csak hogy tudjátok, jók vagytok földrajzból.